És ebben a pillanatban elindult a Ceglédi, elővágta döntő futama, a helvéciai fantasztikusan jó startot tudott venni, és pillanatok alatt egy olyan jó 3-4 hosszal elment, azonban kisodródott, ez a sebességnek is betudható. Mögötte ott van a Decsi, és az Újszilvási is megindít most már egy hosszúnak tűnő rohamot. Egyelőre úgy tűnik, hogy erősebb mindenképpen, mint a Decsi, de egyelőre Helvécia vezet az első körben, elég megnyugtató tempóban, a közepesnél egy kicsit jobbnak tűnő iramban, de mögötte már is ott van az Újszilvási, aki megindítja a támadást. Megindult a támadás, azonban védekezik Helvécia védekezik akkor, amikor elkezdik a második kör. Egyelőre Helvécia van elől, mögötte pedig ott van Újszilvás, lemaradni látszik egy picit a Deci induló. Az élen Helvécia, nagyon-nagyon nagy küzdelemre számíthatunk, akkor, amikor még egy másfél kör van hátra, és Helvécia vezet, de folyamatosan ott van mögötte az Újszilvási induló, támadásra készen, ahogy szokták volt mondani, bőven lőtávolon belül, innen még elindulhat majd egy nagyon komoly attak, és egészen biztosan, hogy a lovas erre készül. Egyelőre azonban Helvécia vezet, akkor, amikor egy kör van hátra, 400 méter, elindul az igazi küzdelem, elindul a harc, elindul a csata, Helvécia vezet, most azonban megtámadta őt az Újszilvási induló, azonban egy kicsit kívülre sodródott, ez egy picit nehéz helyzetbe hozta, azonban erősebbnek tűnik a lova, őrült nagy küzdelem, és úgy tűnik, hogy a külső hűvön induló Újszilvási erősebb, erre állt, azonban egy picit kívülre sodródott, de idegszik tartani a út, a helvéciai, jönnek a befutó egyenesre, és úgy tűnik, biztos, Újszilvás nyerte meg a Ceglédi, elővágták, Helvéciát előzve meg, a harmadik hely pedig Decsnek jutott.